Na, szevasztok srácok, itt Nordba, és ebben a mai videóban fogunk egy GPU és egy tesztet csinálni a Fortnite-ról. Gép 440 és egy Intel Pentium E5400. Közben itt ezt a gépet, hogy ide fel kéne állítani, csak az a ugye szétszereltem a GPU-nak a izét, és azért billeg, ki kéne valamivel támasztam, vagy valami ilyesmi. És amúgy tegnap már, amikor letöltöttem egyből, volt egy ilyen Battle Pass-nek az a kreatív izéje, az elején egy ilyen introdukció, azon egy cseplag volt, olyan jól futott a játék, és amúgy ezen a gépen nem nagyon Fortnite-oztam, szóval ja, nem nagyon ment meg minden, de azért volt letöltve. És amúgy lesznek gameplay videók, meg live-ok, az egy kicsit kéne update-elnem a gépemet, upgrade-eljem, mondjuk ezzel a géppel is lehetne, szóval lesz, és megpróbáljuk, ja. Amúgy mától a PUBG ingyenes Steam-e, szóval le tudjátok tölteni. Úgy PUBG Lite-t is letöltöm gépre, GTA 5-öt meg RP-zni is fogunk, aztán meg minden. Na így nézzünk ki, tényleg egy cseplag nincs a lobbyba sem, meg a kreatív izébe sem, ami volt az elején. Mutatok egy beállításokat. Így nézzünk ki. Itt amúgy médiumon volt az egész, ami lett, felteszek még médiumra is, meg minden. Most nyomunk egy első indítást, meddig még egyáltalán nem játszottam játékba. Ez a új akkuntom, a régi akkuntom, nem tudom mi lett, szóval ja, lássuk. Váltsam át ezt. Amúgy lehet veszek Battle Pass-t, meg mindent. Király. Na hát itt azért nem megy olyan jól, de ezt amúgy fogjuk orvosolni, ezt a helyzetet. Amúgy jól megy. És lenné vettem a distance módot, így elég jól megy. Szóval ja. Ez a videó lett volna egy ilyen stabil 40-50 FPS, 30 is leugrik, de azért jól megy. Szóval ja, na ennyi lett volna ez a videó, én Norbi voltam, szevasztok!